Sziasztok! Én Beus vagyok, és ebben a videóban a kisbaba pelenkázását fogom nektek megmutatni. Első lépésben mindig előkészülök a folyamathoz. Előkészítek 2 darab pelenkát legalább, popsitörlőt, popsikrémet, és hogyha szükséges, akkor a köldökápoláshoz szükséges dolgokkal. Elő is veszem a babát. Kibontom a baba ruháját. Fölülről nem kell levetköztetnünk, csak alulról húzzuk ki a lábát. Ezeknél a patentosoknál érdemes végig patentolni. Ami a láb között patentos, ott elég csak a láb között kipatentolni, és akkor a baba nem fázik a folyamat közben. Igyekszem közben beszélni hozzá, hogy nyugodt maradjon, biztonságban érezze magát. Kibontom a bedit, elég csak felhajtani, alul pedig kicsit alá tűröm. Pelenkát, amikor kibontom, óvatosan berukucskálok a peluszba, mi van benne. Kisfiúknál nagyon vigyázunk, hogy amint lehajtjuk a pelenkát, előfordulhat, hogy rögtön pisilnek a hideg levegő hatására. Hogyha széklettel szennyezett a pelenka, érdemes a baba lábát mindig egy ilyen villafogásban megfogni. 2 ujjam közé az egyik lábát veszem, másik 2 ujjam közé a másik lábát veszem, így stabilan tudom tartani, és nem lóg bele a lába, sarka a kis pelenkába. A pelenkával előről hátrafele már is tudok egyet törölni. Így a székletnek a nagy részét már el is távolítottam. A feneke alatt itt hagyom a pelenkát, hogy amikor törlök, a törlőkendőt ide be tudjam csomagolni. Kiveszek egy törlőkendőt a dobozból, és figyelünk fiúknál is, lányoknál is lehetőleg, hogy mindig előről hátrafele töröljünk. Figyeljünk a hajlatokra, egy törléshez egy felületet használjunk, majd hajtsunk egyet a törlőkendőn. Ha nagyon szennyezett, cseréljük le. Visszafogom villafogásba a lábait, így fogom megemelni, és a székletet letörlöm a fenekéről. Így. Jó. Amikor sikerült a székletet letörölni, akkor még egy törlőkendőt veszünk elő. Kicsit nehezen jön ki nekem a dobozból. Kisfiúknál figyelünk arra, hogy a herezacskót mindig megemeljük, és alulla a székletet kitöröljük. Jó, szuper! Kislányoknál nem kell a hüvelybe betörölni, elég, hogyha egy icipicit kitöröljük a nagy ajkak közül a szennyeződést. Pelenkát így egy ilyen káposztaszerűen összetekerem, előkészítek egy következő pelenkát, széthajtogatom. Így érdemes egy kicsit így kiforgatni, könnyebben kifordulnak ezek a fodrok, és később kevésbé kell hajtogatni, amikor már a babám van. Ugyanebben a villafogásban megfogom a lábacskáit, fölemelem a baba fenekét, és alá helyezem a pelenkát. Így. Fölhajtom a pelenkát, amíg előkészítem a popsikrémet, nehogy közben lepisilje a ruháját. Icipici popsikrémet veszek, nem kell túl sok. Jó. Picit fordítani fogok a babán, hogy látszódjon a folyamat. Így. Tehát a babának 2 farpofára kenem a krémet. Nem kell több. Így. Amikor
akkor készen vagyok. Én a maradék krémet a pelenkába szoktam belekenni, vagy esetleg egy törlőkendővel is le lehet törölni. Visszafordítom a babát, mert így nem annyira esik kézre a pelenkázáshoz. Így is van. Fölhajtom a pelust, érdemes ide a hajlatba kicsit domozgatni. Bocakján ráfogok a tenyeremmel a pelenkára, így rögzítem, és utána tudom a tépőzáras fülekkel véglegesen rögzíteni a pelenkát. Megnézem a fodrokat, hogy kifordultak-e rendesen, majd visszaöltöztetem a babát. Jó, mindjárt készen vagy. Még egy kis öltözködés, és utána már készen is van a baba. A pelenkát érdemes egy fedeles kukába tenni, hogy a szaga ne járja át a szobát. Ha valaki kertes házban lakik, akkor a széklettel szennyezett pelenkát érdemes minél hamarabb kivinni a kerti kukába. Nem szükséges egyesével becsomagolni a pelenkákat. Hogyha anyateljes a kisbaba, akkor az anyateljes székletnek amúgy sincsen erőteljes szaga, majd a hozzátáplálástól kezdődik egy erősebb szag, addig nem annyira zavaró a szaga. Jó, és készen is vagyunk. Bepelenkáztuk a kisbabánkat. Ez a videó ennyi lett volna, köszönöm, hogy velem tartottál, hogyha tetszett, iratkozz fel, és találkozunk a következő videóban. Addig is jó babázást kívánok!